Sziasztok! Ma a VOL Magyarország értékesítési vezetőjével beszélgetünk, Gál Lászlóról, akitől megtudunk egy-két értékes információt magáról a cégről. Szia! Sziasztok! Örülök, hogy itt lehetek, várom a kérdéseket. Hát a cégnek rendkívül gazdag történelme van. Ugye ezt a márkát 1919-ben alapították az amerikai Sterlingben, ami Illinois államban van. Az alapító tulajdonos találta föl az elektronikus hajvágógépet. Tehát a Vál volt az, aki ezekkel a termékekkel úttörőként kezdett el foglalkozni. Most már mondhatom, hogy több mint 100 év tapasztalata van a gépeinkben. Nem csak hajvágógépekkel foglalkozunk, hanem ugye rendkívül széles a kínálat, ami nem tartozik konkrétan, vagy nem tartozik szorosan ide, de ugye állatnyírókkal is foglalkozunk, a professzionális gépek mellett lakossági termékekkel is foglalkozunk, de küldtünk már terméket az űrbe is, tehát a NASA-val is volt, illetve van is együttműködésünk, úgyhogy a történelmünk az hosszú és színes, néha egy kicsit rögös, tehát ugye a két világháború azért az üzletmenetet, illetve a terveket felülírta, de azt kell, hogy mondjam, a világ számos részén piacvezetőek vagyunk. Európában és a hajvágógépek terén mondhatom azt, hogy piacvezető a Vál, ami mindig ezt az amerikai robosztus életérzést testesítette meg. Termékeink azok híresen népszerűek amiatt, mert tartósak, éveket, évtizedeket is képesek működni, ha arról van szó. Erre a názás vonalra majd még egyszer visszatérünk. Ez egy érdekes történet, a NASA kereste meg egyébként a cégünket, hogy hogyan lehetne ezt a problémát megoldani, hogy az asztronauták is tudjanak hajat vágni, vagy szakállat vágni adott esetben az űrben, hiszen a súlytalanság miatt össze-vissza száll a haj, illetve a szőr, és ugye erre is volt megoldásunk egy ilyen porszívós, nagy teljesítményű hajvágógép tekintetében, de érdekes történet valóban. Azt nyugodtan mondhatom, hogy ugye a cég története is a borbé termékektől indult el, hiszen amikor ugye a céget alapították, Amerikában ugye ez a borbé trend, vagy a borbé vonal, vagy a borbékodás az meghatározó volt. Ugye Európában ez azért később érkezett meg, illetve Magyarországon ugye a II. Világháború utáni időszakban teljesen más volt a történet. De visszatérve a kérdésedre, ugye a borbé termékek a leghangsúlyosabbak a kínálatunkban. Azt gondolom, hogy például a Magic Clip-et minden magyarországi borbé ismeri. Én úgy gondolom, hogy mindenki, illetve szinte mindenki, aki valaha is borbékodásra adta a fejét, a Magic Clip-el találkozott ezzel a piros házú termékkel, aminek különleges pengéje van, hiszen a hosszú és a rövid fogak váltakoznak egymással. Emellett nyilván a borbé vonalon nagy teljesítményű gépekről beszélünk. Ugye két vonalunk van, a borbé, illetve a fodrászvonal. A borbé vonalon messze nagyobb teljesítményűek a gépek, ugye ez tulajdonképpen fordulatszámot jelent. És ezek vannak jelölve 5 stars jellel. Így van, a borbélyoknak, tehát kifejezetten ami borbélyoknak készült, az 5 star termék, és ugye 5 csillag van rajta általában. De vannak olyan termékek, amik szintén borbélyok által is használhatók, vagy borbélyok is használhatják, viszont nem feltétlenül van rajta ez a 5 star jelölés. Tehát ahogy mondtam, a borbé kínálatban vannak a legnagyobb teljesítményű gépeink, illetve ami még nagyon megkülönbözteti ezeket a termékeket, az a penge. Tehát ugye a borbé pengék vagy a fét pengék, azok mindig úgy vannak marva, hogy ugye felfeküdjenek a fejre. Tehát például a legújabb termékünk, ami a Senior 2.0, ugye ott is lehet látni ezt a nagyon hegyes szögű kialakítást, ami teljesen felfekszik a fejbőrre, és ugye követi a fej formáját. Ezek a termékek ugye rendkívül rövidre vágnak, mindegyik nullára állítható, illetve az új változatok azok már fekete DLC bevonatot kaptak. Ez úgy gondolom, hogy most már alap a borbé, tehát minden más márka ugyanúgy rárakja ezt a DLC bevonatot, tehát ennek alapnak kell lennie. De visszatérve mondjuk adott termékekre, tehát a legújabb az a Senior 2.0, de ami nagy újdonság volt mondjuk tavaly előtt, az a Vapor,
Tehát ugye a Vapor az egy teljesen más vonalat képviselt, mint mondjuk az eddigi termékeink, adott esetben a Magic Leap, és erre szeretnénk tovább menni, tehát a minél gyorsabb motorok felé, illetve minél élesebb kések felé. Most, hogyha kommentben megírjátok, hogy milyen volgépet használtok, mik a kedvenceitek, akkor a kommentelők közt kisorsolunk egy Vapor Limited Edition hajvágógépet. Igen, és használjátok szeretettel. Igen, ez rendkívül fontos. Tehát ugye elektronikai készülékekről beszélünk, technikai termékekről. Nagyon fontos, hogy megfelelő szerviz háttér legyen, és amióta a VÁL Magyarországon van, ez egyébként több mint 30 éve, azóta megvan ez a szerviz háttér. Régebben, amikor gyárunk is volt Magyarországon, akkor a gyár látta el a garanciális szervizelést, illetve a nem garanciálisat is. Viszont most már, hogy nincs gyárunk, csak a szerviz maradt itt. Tehát bárki, aki vágépet vásárolt, vagy ő maga el tudja látni, vagy el tudja intézni a garanciát a szervizzel, ez a jótállási egyen rajta van, tehát minden elérhetőség, de a vásárlás helyére is vissza lehet vinni, és akkor a vásárlás helyén intézik el a garanciát. Itt még fontosnak tartom megjegyezni, hogy nekünk csak saját gyárunk van, tehát nem gyártatunk bérbe. A legtöbb versenytársunk ugye inkább bérben gyártad, és ennek az a legnagyobb előnye, hogy minden alkatrészünk elérhető. Tehát vagy megjavítjuk a gépet, de hogyha adott esetben nem javítható, akkor kicseréljük. A lényeg az, hogy bárki, aki terméket vásárolt, és problémába ütközik, vagy valami miatt nem működik a gép, az biztos lehet abban, hogy a garancián belül ellátják a problémát. Hát nagyon szépen köszönöm, hogy tájékoztattál minket és segítettél egy kicsit közelebb hozni a vásárlókhoz a márkát. Köszönjük, hogy velünk voltatok, kommenteljetek és nyerjetek! Én is köszönöm, és használjátok a VÁL-t!